Alapvetően mi ugye nyitott vállalati kultúraépítéssel foglalkozunk, ami azt jelenti, hogy olyan típusú folyamatokat próbálunk építeni a cégeknél, és olyan politikát, amelyek azt garantálják, hogy az egész cégnek a kultúrája, az ott levő viselkedésformák, azok a nyitottságot és a befogadást tükrözzék. Tehát, hogy alapvetően mi nem a alulreprezentált társadalmi csoportok felől közelítjük a kérdést, hanem inkább pont a másik irányból, mert hogyha van egy inkluzív szervezet, az minden csoport számára inkluzív lesz. Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit a Céges Podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt az Oxo Coffee Break. Mai vendégünk Sásdi Helga és Váradi Nóra a VR Open-től, akik most már több mint 10 éve részei annak az ökoszisztémának, ahol nyitottságról, befogadásról, inkluzivitásról beszélünk. Erről szeretnélek titeket ma fogadni. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Mi is köszönjük. Ugye kicsit több mint 10 éves a szervezet, 13-ban alapították olyan résztvevőkkel, mint a Prezi, aki a mi ökoszisztémánkban egy igen fontos és ismert szereplő. Ti másfél éve csatlakoztatok, de azért már nyilván egy hosszú, terjedelmes aktivitás áll mögöttetek. Ezt röviden össze tudjátok foglalni, hogy mi a cél és mi az, amit csináltok? Igen. Tehát alapvetően ugye ezt a szervezetet, ezt a társadalmi szervezetet technológiai cégeknek a vezetői hozták létre, ugye ahogy mondtad, 10 évvel ezelőtt, és azért, mert ők a nemzetközi üzleti szférában szerzett tapasztalatuk alapján egy olyan típusú meggyőződést vallottak, hogy csak úgy lehet hosszú távon fenntartható cégeket építeni, hogyha az elfogadás, a sokszínűség, a befogadás értékeire alapozzák azokat, és igazából ezeket az értékeket szerették volna a magyar társadalomban is elültetni. És így is indult a szervezet, tehát lett egy manifestó, ami a mai napig is az a 2 mondat, ami így meghatározza a szervezet értékeit, és ez úgy hangzik, hogy nyitott vállalatokként olyan cégkultúrákat szeretnék építeni, ahol az embereket kizárólag a tetteik és a teljesítményük alapján ítéljük meg, nem pedig az egyéb olyan hozott karakterisztikák alapján, amikről senki sem tehet, mint például az életkor, a fizikai képességek, vagy adottságok, a szexuális orientáció, vagy akár az etnikai származás. És az, hogy mekkora igény volt erre, azt nagyon jól mutatja, hogy az első néhány hónapban több 100 cég csatlakozott ehhez a manifestóhoz, már a több mint 1100 csatlakozó van, és évről évre ilyen nagy társadalmi kampányokat szervezett a Nyitottak vagyunk, amihez volt, hogy 30, volt, hogy 50, volt, hogy 100 cégvezető is csatlakozott, és aztán az elmúlt években meglehetősen elkezdett így érni Magyarországon a piac olyan tekintetben, hogy bennünk már egy olyan egy ilyen gondolatvezér szervezetet is láttak, amelyiktől már valamilyen típusú tudást is vártak a cégek. Tehát volt egy ilyen elmozdulás abban, hogy már ne csak beszéljünk róla, hanem adjuk is át azt a tudást, hogy akkor hogyan kell ilyen vállalati kultúrát építeni. És igazából ez az a nagy változás, amit az elmúlt években történt, hogy ugye továbbra is egy társadalmi szervezet vagyunk, továbbra is csináljuk ezeket a nagy kampányokat, továbbra is csináljuk a nagy éves konferenciánkat, ami a legnagyobb ilyen diversity inclusionnel foglalkozó esemény a régióban, de ugye mellett egy olyan szolgáltatási spektrumot is felépítettünk, amivel érdemben át tudjuk adni a tudást ezeknek a cégeknek, és egyébként és már nem csak a csatlakozás az köthető ehhez, hogy igazából az a ti szerepletek, hogy itt már ne csak egy szervezetet koordináljatok, hanem kvázi tanácsot is adjatok a cégeknek? Igen, azt gondolom, hogy ez organikusan jött a kettőnk hátterével, és az a tudás, amit én felhalmoztam gyakorlatban 2016, 17 és 23 között, a mi csatlakozásunkkal ugye el tudtuk kezdeni azt nézni, hogy mit jelent
egy cégvezetőnek, vagy mit jelent egy management teamnek az, és milyen hozadékai vannak annak, hogyha nyitott vállalati kultúrát próbálunk építeni, és mit jelent ez a gyakorlatban. Én 10 évet éltem Amerika és Anglia között, és érdekes volt nekem azt látni, akkor még nem mint cégvezető, hanem mint egy alkalmazott, hogy például egy közép-kelet-európai lányt hogy fogad el London, hogy fogad el New York, milyen környezetben ügyfelekkel való dolgozás, és ezt visszahozván, hogy lehet például Magyarországon építeni egy olyan céget, ami egy 100 fős cég volt, egy 400 fős cégre, és mik voltak azok az elemek, ami először inkább ösztönszerűen jött abból, hogy 10 évet éltem külföldön. Vagy ezt megemlítetted, hogyan fogadtak egyébként téged? Ez mindig érdekes dolog, mert néha elfelejtem, aztán eszembe jut, hogy Londonban elképesztően nehéz volt beilleszkedni. Szóval, hogy ott vannak azok a személyes élményeim, amikor bekerültem, mint egy ügyfélkapcsolati ember, és dolgoztam az egyik mobil kommunikációs ügyfelünk volt, minden kreatív ügynökség brit volt, és minden meetingen úgy beszéltek, hogy semmit nem értettem belőle. És én voltam az, aki a projektmenedzser, össze kellett volna fogni. Amikor britekkel beszél az ember, akkor jön rá, hogy azt hitte, hogy tudott angolul, de... Igen, csak ez kicsit olyan tudatos is, hogy pont ez az, hogy nem figyeltek oda, hogy se az ügyfél, se a partnerek, mert mi egy harmadik partner voltunk. Sőt, ők szeretik érzékeltetni. És szeretik érzékeltetni, és én vért izzadtam ebben. Szóval nagyon-nagyon nehéz volt, és utána a teljesítmény alapján átfordult ez a dolog, hisz intelligens emberek dolgoztunk együtt. New Yorkban én ezt soha nem éreztem. Én nagyon sokat jártam New Yorkban a 98-tól, a 90-es évek végétől. Ott inkább az volt, hogy mint kelet-közép-európai, ott inkább egy unikális valaki vagy, és érdekli őket, hogy kerültél oda. Szóval ez egy nagyon nagy kontraszt volt nekem munkakörnyezetben is. Igen, de megint én is majdnem egy évet dolgoztam Londonban. Én is azt éreztem, hogy bár azt gondolná kívülről az ember, hogy ez egy ilyen nemzetközi olvasztótégely, ott át kell ütni azért ott nehezebb, falakat. Igen, ott szóval bizonyítani kell, azt gondolom, hogy ez volt a lényege. És én amikor az Árvai Péterrel találkoztam, illetve megkért, hogy vegyem át az elnöki pozíciót, ez tényleg úgy éreztem, hogy egy ilyen megfelelő időpontban, amikor már annyi gyakorlati dolgot tudtunk kipróbálni, vagy tudtam kipróbálni az életemben, hogy volt benne valami, hogy megérett megérett minden magyar cég, és különben kelet-közép-európai cég is arra, hogy tényleg ne csak beszélnek róla, ahogy a Nóra mondta, hanem mik azok a konkrét stepek, amiket tudnak csinálni a cégvezetők, vagy a cégmenedzsmentje és lefele, aminek van különben pénz hatása is, és a számokat is pozitívan tudja befolyásolni. De beszéltünk Londonról, meg New Yorkról, és mi újság Magyarországban egyébként, ezt hogy látjátok? Hát, hány céggel beszéltünk eddig az elmúlt másfél évben? Igen, ugye azt is meg kell különböztetni szerintem, hogy milyen típusú cégekkel beszélünk. Mert akartam kérdezni, hogy ez technológiai szektorból indult. Igen. Ez mennyire érződik, hogy a technológiai cégek erre nyitottabbak, vagy milyen az iparági megoszlás jelenleg? Igen, ez egy nagyon érdekes kérdés, mert hogyha például a bérszakadékot nézzük, akkor ott ugye pont a technológiai szektorban a legnagyobb a bérszakadék. Nyilván ennek olyan szisztemikus okai vannak, hogy sokkal kevesebb női hallgató jön ki azokról a szakokról, amelyek ezzel kapcsolatosak, de egyébként nekünk így ennél sokkal tágabb az ügyfélkörünk, de tipikusan multinacionális cégekkel dolgozunk együtt, tehát hogy nagyon szeretnénk így a KKV-k irányába is elindulni. Tehát nem az iparág a tipikus, hanem a cégméret az inkább. Inkább a cégméret, és szerintem azt így általánosságban lehet látni, hogy ugye ezeknél a cégeknél van egy globális stratégia, tehát van egy globális, ami a diversity inclusionre vonatkozik, szóval, hogy van egy globális értése annak, hogy ez miért fontos, ez hogyan szolgálja az üzleti érdekeket, ez miért jó a tehetségek bevonzása, megtartása szempontjából, ez miért jó az employer branding szempontjából, ez milyen típusú hasznot hoz a cég számára, és hogy ugye ez a globális stratégia, ez eljut a Magyarországon működő vállalathoz is, viszont azt látjuk, hogy ez azért lokálisan nem annyira képződik le. Vagy sokszor még akár kontraproduktív is tud lenni, ugye amiatt, hogyha vannak olyan, nem tudom, hívószavak, vagy olyan terminus technikusok, vagy társadalmi jelenségek, amik Magyarországon nem annyira láthatóak, vagy relevánsak, és hogy mi abban is segítünk, hogy hogyan tudják ezt a globális stratégiát lokalizálni, tehát hogy hogyan tudják ebben a környezetben relevánsá tenni, mert hogy nekünk is megvannak például az alulreprezentált csoportjaink, de mivel a globális stratégiában azok az alulreprezentált csoportok nincsenek benne, ezért
nem is olyan nagy probléma, hogyha a cég ezzel itthon nem foglalkozik. És például ezt sokszor látjuk, hogy amikor így felvetjük azt, hogy milyen csoportok integrációjával lenne érdemes foglalkozni, hogy azzal kapcsolatban még csak a gondolkodás se indult el. Miket szoktatok felvetni? Mert beszéltünk Londonról, New Yorkról, de akkor Magyarországon is a fő témák. Igen, tehát hogy alapvetően mi ugye nyitott vállalati kultúraépítéssel foglalkozunk, ami azt jelenti, hogy olyan típusú folyamatokat próbálunk építeni a cégeknél, és olyan policyket, amelyek azt garantálják, hogy az egész cégnek a kultúrája, az ott levő viselkedésformák, azok a nyitottságot és a befogadást tükrözzék. Tehát, hogy alapvetően mi nem a alulreprezentált társadalmi csoportok felől közelítjük a kérdést, hanem inkább pont a másik irányból, mert hogyha van egy inkluzív szervezet, az minden csoport számára inkluzív lesz. De nyilván emiatt ez az egész stratégia lecsorog, és előbb-utóbb utoléri ezeket az alulreprezentált közösségeket. És hát én most példákat mondok, ugye Magyarországon a jelenlegi helyzetben az a téma, ami a leginkább érdekli a cégeket, ez a női reprezentációnak a növelése. Ugye ennek van egy ilyen jogszabályi háttere, tehát hogy most van 3 olyan EU-s direktíva is, amelyik bizonyos ilyen riportálási kötelezettséget keretkeztet, tehát egyrészt az ESG-nek tehát a social pillérében is nagyon erősen ott vannak ezek a szempontok, másrészt van a bértranszparenciára vonatkozó direktíva és a női kvóta direktíva, szóval hogy ez most nagyon jelen van. Általában minket ezzel a témával keresnek a legtöbben, de ott van a megváltozott munkaképességek foglalkoztatása, amit most nagyon sok cég inkább egy ilyen, nem tudom, ilyen adócsökkentési oldalról fog meg, és nem pedig a valós integráció felől, akkor ott van hogy legyen meg papíron, és hát igen, meg hogy akkor bizonyos adókedvezményt kapnak, de hogy az, hogy valós integrációt hogy kell csinálni, azért arról nagyon-nagyon kevés gyakorlati tudás van most Magyarországon, de egyébként vannak olyan cégek, tipikusan skandináv cégek, amelyek ezt nagyon jól csinálják. Aztán ott van ugye a roma integráció, ami tehát azt látjuk, hogy az abszolút nincs a legtöbb cégnek a napirendjén. Szóval, hogy ezt próbáljuk. Miközben egy húsba kérdés Magyarországon valójában kevés szó esik róla a gyakorlati szinten, és kevés érdeklődés is van az iránt. Igen, és ami nagyon érdekes az, hogy azok a cégek, ahol ez fontos téma, vagy ahol nem tudom, a munkaerő hiány miatt mondjuk kékgalléros pozíciókban számottevő roma kollégát alkalmaznak, ők ugye előszeretettel mondják ezt el, hogy milyen jó, hogy kékgalléros pozícióban mennyi roma dolgozik náluk, és akkor amikor kitérünk arra, hogy és fehér galléros pozícióban, akkor ott ugye van egy ilyen, hogy hogy ezen még így soha nem gondolkodtunk. Igen, miközben a társadalmi megszokások rögtön. Igen. Szóval, hogy miközben ott van egy csomó olyan szervezet, amelyik kifejezetten ezzel a kérdéssel foglalkozik, kifejezetten ugye olyan egyetemista, frissen végzett roma tehetségeket karol fel, akik abszolút alkalmasak lennének ezeknek a pozícióknak a betöltésére, és hogy ugye velük beszélgetve az sokszor kiderül, hogy hol vannak ezek hogy is mondjam, ezek a doorkeeperek, vagy ajtónállók, és ugye amikor a másik fél szemszögéből vizsgáljuk, mondjuk azt nézzük meg, hogy egy toborzási folyamatban egy cégnél mennyire érvényesül az inkluzivitás, akkor be tudjuk azonosítani azt, hogy hol vannak azok a kapuk, amiket ki lehetne nyitni, hogyha meg lenne a megfelelő tudás ahhoz, hogy egyébként ezek az ilyen láthatatlan előítéleteink, ezek hogyan is érvényesülnek. Mert hogy a legtöbb cégnél azt látjuk, sőt, minden cég azt mondja magáról, hogy mi nyitottak vagyunk, mi bárkit felveszünk, aki jelentkezik, tehát a best of talent, igen, tehát hogy aki nem tudom, olyan tehetséggel rendelkezik, meg olyan tapasztalattal, de nagyon sokszor az, hogy mit értékelünk jónak, vagy megfelelőnek, azért abban is vannak ilyen hozott prekoncepciók. Igen, és különben ehhez kapcsolódva szerintem a másik dolog az, hogy igenis kell a cégeknél mind a vezérigazgató, mind a menedzsmentnek az elkötelezettsége, hogy ezzel foglalkozzanak, és szerintem ez, amit különben kezdünk látni, hogy
megint multinacionális cégekről beszélünk, szóval nagy cégekről, de megvan az a hajlandóság, hogy elkezdjenek vele foglalkozni, ami szerintem nagyon pozitív, és egyre több cég foglalkozik ezzel. A másik, hogy ugye tényleg annak az oktatása és a felismerése, hogy igen, ez különben befektetés, hogy még egy roma inklúzióval elkezdjünk foglalkozni, mert több idő megtalálni, hosszabb az egész kiválasztás, be kell trénelni az embereket, lehet, hogy nem fog beválni. Szóval, hogy az a típusú megértés szerintem a vezetőknek, hogy ez egy investment is azért, hogy egy sustainable business-t építsünk hosszú távon. Mi ugye abban is próbálunk segíteni, hogy ennek a felismerése, hogy igen, ez nem úgy megy, hogy... De mi a fő motiváció, mit láttok? Bár valószínűleg minden cégnél más, de az ESG jelentésbe be akarjuk írni, hogy miért is csinálunk, valóban foglalkozni akarunk pozitív társadalmi hatásokkal, ki tudjuk számolni belőle, hogy ez még anyagilag is megéri, mert jobban fog teljesíteni a szervezet. Mi az, amit elvárnak, amikor egy cég elindít egy ilyen folyamatot? Szerintem 3 típusú motiváció van. Az egyik mindenképpen így a jogszabályi megfelelés. Tehát, hogy ezt érezzük, hogy ebben nagyon nagy változás van az elmúlt 1-2 évben, hogy egyszerűen muszáj csinálni, akkor csináljuk. Listára és van olyan cég, hogy riportálni kell, hogy hány munkavállaló kap ilyen tudattalan előítéletek tréninget, és akkor van olyan, hogy egy csarnokban 800 munkavállaló kapja meg 2 óra alatt, és akkor be lehet írni a riportba, hogy akkor ilyen tehát, hogy ez abszolút létezik. Jelenség, igen. És amúgy érdekes, mert hogy ugye az EU teremt egy olyan környezetet, ahol ezzel muszáj foglalkozni. Szóval ez is egy érdekes kérdés, hogy ez most így jót tesz az ügynek, vagy nem. Aztán ott van ugye a business case, amiről Helga már beszélt, szóval, hogy szerintem az a 2. szint, ahol már van egy értése arról, hogyha ezt organikusan és jól csináljuk, akkor attól a vállalat nyereségesebb lesz. És ugye mostanában így sok szó esik az ilyen generációs különbségekről, és tényleg sok akadémiai kutatás támasztja azt alá, hogy teljesen másként látják ezt a témát ugye az új generációk, tehát a Z-generáció, majd az alfa generáció, akit szintén megjelenik rövid időn belül a munkaerőpiacon, szóval ők sokkal jobban nézik azt, és nem is feltétlenül egy tudatos módon, hanem ilyen mindenféle belső receptorral, hogy milyen típusú társadalmi szerepvállalása van a cégnek, és milyen értékek érvényesülnek a cégen belül. És aztán ott van a harmadik típusú érvelés vagy motiváció, az pedig a morális. És én azt látom, hogy van egy olyan szintű, tehát a felsővezetők körében van egy ilyen célkeresés, tehát, hogy azon túl, hogy mi most megtermeljük, vagy kitermeljük a szolgáltatást, de hogy miért csináljuk ezt, tehát, hogy tényleg ez biztos, hogy összefügg a kiégéssel is, meg egy csomó más dologgal, amivel minden cégvezető előbb-utóbb találkozik, de hogy igen, szóval szerintem ez egy ilyen jelenség, és egy pozitív folyamat ugye a cégvezetők körében, hogy megjelenik ez az igény, hogy hagyjunk lenyomatot, hagyjunk valamilyen impaktot, és hogy ez a téma tökéletesen alkalmas arra, hogy hogyan lehet impaktot hagyni a társadalomban. És az is nagyon érdekes, hogy mikor válik egy-egy kérdés felé empatikussá egy vezető. Mert hogy én azt látom, hogy ugye te mondtad, hogy sokat éltél az USA-ban, meg Londonban, én Dániában éltem sokat, és ez egy nagyon más típusú társadalom, mint a magyar, így az inkluzió szempontjából, tehát hogy egy sokkal magasabb szintű empátiával rendelkeznek, azért, mert gyakorlati kipróbálási szinten sokkal több dologgal találkoznak az oktatási rendszerben, és ez érzékenyíti őket folyamatosan. És ugye, hogy sok vezető, amikor maga is egy bizonyos élethelyzetbe kerül, tehát mondjuk egy vezető rákbeteg lesz, és megérti azt, hogy miért fontos-e valamilyen nagy betegséggel élő korek. Igen, vagy családon bármi történik. Így van, vagy mondjuk lánygyermeke születik, és a lánygyermeknek a cseperedő lánygyermek szemén keresztül éli meg azt a már idősödő apuka, hogy miről is szólnak ezek a nemi sztereotípiák. Tehát ez ad neki egy más szemüveget. Szóval szerintem sokszor így csatornázódik be ez a morális vonal, hogy jönnek olyan életélmények, hogy egyébként egy olyan generáció,
amelyik ugye a profitabilitásról, a nyerességességről, az üzleti döntésekről, tehát ugye ehhez van hozzászokva, és ugye ez a nyakendős, nyársat nyárt ülünk a... Hát évtizedekig az volt az elmélet, hogy elég az egyéni helyzetre optimalizálni, és akkor az majd úgy összeadódik társadalmi szinten, és akkor mostanában jutunk el odáig, hogy a társadalmi helyzettel is foglalkozni kell. Abszolút. Igen. Most beszéltünk arról, hogy ha valaki becsatlakozik hozzátok, azoknak milyen személyes motivációi voltak. Nektek mi volt a személyes motiváció, ami miatt úgy éreztétek, hogy ezzel kell foglalkozni? Én ugye találkoztam a Nyitottak vagyunkkal a cégeken keresztül, vagy ahol ugye dolgoztam, és így csatlakoztam. Különben én is azt tudom mondani, hogy eljutottam az életemben, és az életkoromban, és az élethelyzetben egy olyan szintre, ahol azt gondolom, hogy annak a tudásnak a visszaadása, amit megszereztem és tapasztaltam, ez pont egy jó időben, jó helyen lévő szituáció, és azért örültem nagyon, amikor a Péter megkeresett, mert pont az, hogyha az embernek megvan szerintem az a gyakorlati tapasztalata, hogy megcsinálta és látta, és a számok változtak, akkor nagyon autentikusan tudunk segíteni a cégvezetőknek, a cégeknek. Engem jelen pillanatban ez motivál. A másik, hogy látom azt, hogy Kelet-Közép-Európában is ennek nagyon nagy piaca van, és amikor multicégekkel kezdünk el beszélni, egyrészt nagyon jó együtt gondolkozni a tagjainkkal is. Az is nagyon fontos, hogy egyrészt bármilyen cégvezető Magyarországon, amit én nagyon-nagyon pozitívan élek meg, tényleg kinyitja nekünk az ajtót, leülünk, beszélgetünk, jobbról, balról, kitaláljuk, ami tényleg ilyen nagyon lelkesítő, hogy mindenkit érdekel ez a téma, és nincs nagyon szerintem semmilyen szinten visszautasítást való. Nem bántad meg, hogy belevágtál. Egyáltalán nem. Meg tényleg olyan munkát végzünk, azt gondolom, hogy és olyan tudást tudunk megosztani a cégek között, ami másnak nincs, mert én is, mint ex-vezérigazgató tudom, hogy csőlátásban a saját bizniszemet építettem, és nem nagyon néztem ki. Amikor ugyanezt meg tudjuk csinálni 50-80 aktív céggel, és mi tudjuk megosztani, hogy ki mit csinál, szerintem annak iszonyatos nagy ereje van. Igen. Nóra, neked, mert te az üzleti életből jöttél, te meg egy diplomata karrier után. Igen. Most az jutott eszembe a kérdésről, hogy én semmi más nem csinálnék szívesebben, mint ezt. Tehát, hogy és szerintem ez egy luxus. Hogy tényleg értéket teremtünk, hatást teremtünk egy társadalomban, most már nem csak itthon, hanem külföldön is. Szóval, hogy ilyen értelemben értem azt, hogy luxus, hogy ez egy akkora privilégium, és hogy ezzel, hogy az igen, és hogy olyan helyzetben vagyunk, hogy bizonyos társadalmi kérdéseket egy mikrokörnyezetben ugyan, de tudunk elmozdítani. És egyébként nekem a személyes motivációm az a gyerekkoromból jön. Az apukám, ő egy nagyon nagy kalandor volt, és sokat utaztunk egy ilyen kis lakókocsival, és közvetlen a balkáni háború előtt elvitt engem, nem tudom, Boszniában, Horvátországban kalandoztunk, a 90-ben talán, és aztán közvetlenül a háború után is. És ugye előtte... a szétlőtt házfalakat. Igen, tehát hogy előtte 5 éves voltam, utána 10 éves, és emlékeztem 10 évesen, hogy mit láttam 5 évesen, és valahogy ez egy gyerekként megragad bennem, hogy ez hogy lehet, hogy valami ennyire gyorsan szétesik, hogy emberek, tehát hogy a kommunikáció ennyire félremegy, hogy emberek, akik addig együtt éltek, azok hirtelen egymás ellenségei lesznek, és nekem egyébként innen jött az, hogy diplomata szerettem volna lenni, majd az is lettem, szóval, hogy én mindig ezt akartam megérteni, hogy hogyan mennek félre emberi kapcsolatok, hogyan mennek félre országok közötti kapcsolatok. Hát most van. Abszolút, igen. Gyerekkorban is. Igen, és hogy valahol, amit mi csinálunk, tehát hogy az ennek a preemptív, vagy preventív megközelítése. Értem. Tehát, hogy hogyan lehet ezeket a kommunikációs csatornákat kiépíteni, elfogadva azt, hogy mások vagyunk, másként látjuk a világot, de hogy mindannyiunknak helye van a világban. Tegyük fel, hogy itt most ezzel a beszélgetéssel belelkesítettünk még új cégeket. Mit tehetnek, hogy kezdenek egy ilyen folyamatnak neki? Hogy zajlik egy ilyen, amikor azt mondja, hogy na, akkor én ezt el akarom végezni a saját cégemen belül is? Igazából azt gondolom, hogy most már egyre inkább 11 év van a Nyitottak vagyunk mögött, és olyan szempontból
ismertek vagyunk a piacon, vagy szájról szájra terjed a hír, de bármelyik cég megtalál minket a honlapunkon keresztül, a nyitottakvagyunk.hu oldalon keresztül kapcsolatba léphetnek, illetve megtalálnak minket személyesen tényleg az interneten. De tényleg az nekünk mostanában a megélésünk, hogy egyre több cég keres meg minket proaktívan is, illetve rengeteg rendezvényt is csinálunk, ahol azért megpróbáljuk minél inkább tágítani a meghívottak körét. De mit ajánlatok egy cégnek, hogyha bejelentkezik, megtalált titeket, és azt mondja, hogy ő eddig nem foglalkozott ezzel a kérdéssel, de innentől szeretne foglalkozni? Ez belső felmérésekkel indul, rendezvényekkel, ilyen kiválasztott tanácsadással, vagy mi az, amire számítani kell, ha valaki bele akar vágni egy ilyen munkába? Igen, először azt szoktuk csinálni, hogy bármilyen megkeresésnél alapvetően leülünk a céggel, ugyanúgy ez az igényfelmérésért, hogy mi a probléma. Szóval én mindig azt mondom, hogy bármilyen szolgáltatás esetében azt kell megértenünk, hogy ők mit éreznek problémának, vagy nagyon sok esetben, amit a Nóra is mondott, ugye azzal találjuk magunkat szembe, hogy mi alapvetően egy nyitott cég vagyunk, és akkor itt ugye jönnek a kérdések, ahol ugye mit tesszük fel a saját kérdéseinket. Ugye én hiszek abban, hogy különben az alapfelmérés és a measurement, hogy hol áll egy cég a nyitottság területén, ezzel érdemes kezdeni, ez nekünk van egy metodológiánk, van egy termék, egy szolgáltatás, igen, hogy tudjuk felmérni a cég úgymond nyitottságát, és utána kezdünk el kialakítani egy ajánlatot, egy szolgáltatás csomagot egy adott cégnek. És egyébként ez az egyik dolog, amit csinálunk, mert hogy mellette ugye vannak ezek a nagy kampányaink, tehát hogy van egy tagságunk, és annak a tagságnak az egyik része az, hogy azok a cégek közösen vesznek részt ebben a kampányban, tehát közösen akarnak valamilyen lenyomatot hagyni erről a témáról, és teríteni ezt a tudást, illetve vannak ugye, ahogy említetted, mindenféle eseményeink, amik szintén a tagsághoz kapcsolódnak. Minden évben több kiemelt témánk van, ugye most az egyik a bérszakadék felszámolása, tehát ott is készítettünk egy ilyen white papert, egy szakmai anyagot, egy csomó ajánlással a cégeknek, ugye egyáltalán értsék meg, hogy mi a társadalmi jelenség, a társadalmi jelenségnek melyek azok a részei, amit egy cég befolyásolni tud, mert nem az egészet tudja nyilvánvalóan, és hogyha szeretné ezt organikusan valahogy megváltoztatni, akkor pontosan mit tud csinálni. Aztán még kiemelt témánk ebben az évben a megváltozott munkaképességek inkluziója, a toborzási folyamat inkluzívabb betétele, illetve ugye a multinacionális cégeken belül szoktak lenni ilyen identitás alapon szerveződő munkavállalói csoportok, szóval ezeknek a mélyebb megértése, hogy ezek miért fontosak, az ilyen munkavállalói well-being szempontjából, az employer brand szempontjából, és a többi. Szóval most ezek a kiemelt témáink, és ezekről ugye nem csak beszélünk, hanem csináljuk ezeket a szakmai anyagokat. Világos. Ezt akartam is kérdezni, most nemrég kijött ez a Gender Pay Gap reportotok, tehát ez a bérszakadék felméréséről szóló report. Ebből mi derül ki? Mennyire súlyos a helyzet? Hát ebből nagyon sok minden kiderül. Egyrészt az, hogy ugye 3 részből... Csak hogyha valaki nem érteni, ugye arról beszélünk, hogy a nők kevesebbet keresnek ugyanabban a pozícióban, ugyanazért a munkáját, mint a Így van, kb. 17%-kal. És ez 3 részből tevődik össze. Egyrészt van az, hogy a nők tipikusan olyan foglalkozásokat választanak, ahol kevesebb pénzt kapnak. Másrészt az, hogy a nők tipikusan olyan cégeket választanak, vagy azon az alapon választanak céget, hogy hol tudnak, nem tudom, hogy szabadabban dolgozni, tehát hogy hol van rá nagyobb tér, hogy a gyerekeiket, a családot is megfelelő módon el tudják látni. És a harmadik faktor pedig az, ami a cégeken belül történik, amit úgy hívunk, hogy pay discrimination, tehát hogy amikor effektíve ugyanabban a pozícióban egy férfi és egy nő közötti bérkülönbség, és ez a harmadik faktor az, amire a cégeknek ráhatása van. Viszont ott is ez nagyon sok dologból tevődik össze. Tehát, hogy van egy ilyen top-down és egy bottom-up része is, hogy mit tud tenni a cég, illetve, hogy mit tud tenni maga a munkavállaló. És most például dolgozunk egy olyan anyagon, ami a női alkupozíciót hivatott javítani, mert hogy ugye egy több akadémikussal dolgoztunk együtt ezen a riporton, és egyértelműen látszik az, hogy az egyik fő faktor az, hogy a nők alkupozícióját is növelni kell.
és hogy hogyan tudja például egy cég ezt megtenni, hogyan tudja megtenni a toborzási folyamatban, hogyan tudja megtenni mondjuk a promóció, vagy az előléptetések kapcsán, hogyan tud egyenlő helyzetet biztosítani a női és a férfi kollégáknak, de még nagyon sok beavatkozási pont van, de mondjuk tehát az alkupozíció növelése ez mindenképpen az egyik legfontosabb. Hogy méritek ti a saját sikereiteket? Hogy nézitek vissza, hogy akkor mi az, ami eredményt sikerült elérni, és mennyit haladhatok előre? A VR Open-nel, vagy általánosságban? A VR Open-nel. Tehát mikor érzitek magatokat sikeresnek? Szerintem az elmúlt másfél év alatt azt mondhatom, hogy sikeresnek érezzük ezt a változást, amit különben behoztunk a szervezetbe, hogy sokkal kézzelfoghatóbb szolgáltatásokat tudtunk kialakítani a cégeknek. Alapvetően nőtt a cégek, a tagok száma és a szolgáltatást kérő cégek száma is. Sokkal több olyan rendezvényünk van, ahol tényleg konkrét, mint ez a PGAP reportunk, hogy konkrét megoldásokat tudunk adni a cégeknek, amire rácsatlakozva tényleg tailor-made ajánlatokkal és szolgáltatásokkal tudunk menni. A média partnerségünk, és akik támogatnak minket, azt is sikernek éljük meg, hogy nagyon sok helyen tudunk megjelenni, beszélni erről. Szóval tényleg az a társadalmi hatás, hogy minél több emberhez el tudunk jutni, sokkal konkrétabb dolgokkal. Azt szerintem nagyon fontos, mert a megértést segíti, hogyha konkrét példákat hozunk fel, hogy tényleg mit jelent a nyitott vállalati kultúra, hogy mit jelent egyáltalán nyitottnak lenni, mert ez is mindig egy kérdés, hogy definiáljuk ezt az egész nyitottságot. Nekem, tehát hogy mindez is, amit mondasz, de hogy közben az is, hogy az ilyen egyes ember életekre gyakorolt hatás. Tehát például, amikor azt vannak halljuk... Vannak kedvenc sikertörténetek? Igen, tehát például, amikor azt halljuk, hogy mit egy nagy cég, és a nyitottak vagyunkkal való együtt gondolkodás kapcsán merült fel bennük az, hogy felmérik, hogy melyek azok a pozíciók, amelyek alkalmasak bizonyos típusú, megváltozott munkaképességű alkalmazottak számára, és akkor ennek köszönhetően mondjuk azóta 50 siket és nagyot halló kollégát alkalmaznak bizonyos pozícióban. Szerintem ez egy nagy siker. Az biztos, hogy ez megmelegeti az ember lelkét, ez biztos. Igen. Vagy mondjuk nem tudom, a menopauza kapcsán. Tehát, hogy be tudunk hozni olyan témákat, amik eddig abszolút tabu témának számítottak, miközben ez is egy ilyen, ha úgy vesszük, akkor egy egészségügyi probléma, ami, hogyha valaki éppen átmegy ezen az időszakon, akkor érinti az ő szakmai életét is, és hogy mondjuk egy cég ezzel elkezd foglalkozni, és közben rájön arra is, hogy egy csomó olyan munkavállalón van, aki pont ebben az életszakaszban van, de hogy egy csomó olyan ügyfelem is van, aki ebben az életszakaszban van. Tehát, hogy akkor két közönséghez tudok ugyanazzal a dologgal beszélni, ez megint az, hogy a morális és a biznisz faktorok így hogy találnak egymásra. És ez a tudásmegosztás is szerintem, hogy nem látunk, nem versengésről szól ez, hanem tényleg az, hogy ha az egyik csinálja, akkor a másiknak sokkal könnyebb megcsinálni, és mi egy kicsit ez a elosztó szerepben is vagyunk, hogy tényleg amiket hallunk. Egymást is segíti igazából a tevékenységben? Tudják, igen, meg nagyon sok kapcsolódás is van alapvetően az, hogy találkozunk, egy networking, egy community-t hozunk ezzel létre. Igen, meg normalizál bizonyos témákat, meg standardizál. Tehát, hogy ha mondjuk 50 cégvezetőből 3 már beszél valamiről, akkor igen, az mindjárt releváns lesz, tehát akkor nekem is kicsit így föl kell magam hozni a témában. Tehát szerintem ennek is van egy fontos szerepe, hogy ugye van egy olyan közösség, amelyik rendszeresen találkozik, és egymást is inspirál, és hogy minket is inspirálnak, tehát mi is rengeteget tanulunk azoktól a cégektől, akikkel együtt dolgozunk. Az inspiráció az látszik, tehát látszik, hogy imádjátok az egészet. Igen. Akkor végére hagytam a szerintem legnehezebb kérdést, hogy mi lesz a következő 10 év, mik a célkitűzések. Persze lehet rövidebb távra is célkitűzéseket meghatározni, de mondjuk 10 év múlva újra beülünk egy podcast beszélgetésre, akkor miket fogtok mesélni? Nekem személyesen azt jelenti a nyitottak vagyunk, és ezért nem csinálok semmi mást helyett, hogy olyan típusú viselkedésformákat, kommunikációs módokat standardizálunk,
amik a nyitottság felé vezetnek, amelyek a békés egymás mellett élés felé vezetnek. Tehát, hogy én azt várom, hogy ugye amit mi csinálunk, annak van egy direkt és egy indirekt hatása. Ugye a direkt hatása az, hogy ugye cégekkel dolgozunk együtt, és a cégekben sok ezer ember, sok millió ember, tehát hogyha nemzetgazdasági szinten agregáljuk az egészet, akkor sok-sok millió ember életére tudunk indirekt hatást gyakorolni, és igazából én ezt várom az elkövetkező 10 évben, és most ezzel nem azt mondom, hogy valamilyen megalomán terveim vannak, de hogy én abban hiszek, hogy minél több ilyen mikrokörnyezetre tudunk hatást gyakorolni, nyilván azok utána egymást is elkezdik befolyásolni, és egyébként már egy csomó olyan szervezet van, mint mi vagyunk, tehát ezt nem egyedül csináljuk, és minél többen csináljuk, és minél több szervezetben lesz ez a standard, annál inkább ki tud alakulni egy kritikus tömeg, ahol már ezek lesznek az értékek. Tehát én azt várom az elkövetkező 10 évtől, hogy 10 év múlva úgy üljünk itt, hogy azok a típusú viselkedésformák, és kommunikációs formák, és értékek, amiről mi beszélünk, azok sokkal szélesebb körben vannak jelen a társadalomban is. Okay. Hát akkor erre építve, inkább úgy mondanám, hogy építek rá, azt is nagyon szeretnénk, vagy én személyesen szeretném, hogyha Magyarországon túl is mutatna ez a szervezet, szóval mindenképpen a Kelet-Közép-Európában ugye csináljuk az Open Conference nevű konferenciát minden évben, és onnan jönnek szereplők és cégek a kelet-közép-európai régióból is, és látjuk, hogy nincs ilyen Van nagyon sok szervezet, aki egy-egy kisebbségi csoportra fókuszál, de aki ilyen általánosan gondolkodik, és tényleg minden témát lefed, nem nagyon látunk ilyet, ezért szerintem az egy nagy lehetőség nekünk, hogy ugyanezt a tudást, amit alapvetően multinacionális cégekkel együtt csináljuk, ez megjelenjen egy kelet-közép-európai piacon, és utána európai piacon is. Ugye élve külföldön azt gondolom, hogy persze vannak különbségek ország határokon túl, de nagyon sok olyan téma van, ami ugyanúgy probléma egy nyugat-európai országban, mint Magyarországon, vagy Lengyelországban. Hát már a régióban azért több az azonosság, mint a különbség. Igen, szóval én mindenképpen azt látom 10 év múlva, hogy igen, van egy norm, egy standardizált valami, de alapvetően olyan kész tréning programjaink is legyenek, amit ezt lehet teríteni Kelet-Közép-Európába, Európába, és tovább is. Hajrá, azt szerintem elárulhatjuk, hogy mi addig nem voltunk a tagjaitok, de nekem kedvet csináltatok, tehát mi örömmel csatlakozunk hozzátok, és csatlakozunk a munkához. Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívást. Köszönjük szépen! Nektek megköszönjük, hogy követtek, néztek és hallgattok minket. Ha tetszenek a beszélgetéseink, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy hallgassatok továbbra is a Spotify-on. Sziasztok!